A reggeli órákban érkeztünk a San Franciscoi Golden Gate hídhoz. Az úszás szervező csapat vezetője, Sylvia Lakok kapitány vett fel minket a hotel előtt. A kikötőben csatlakozott hozzánk a csapat másik tagja, Kelly Gentry, amerikai úszóedző. Ismertem már őt, mert 2 évvel ezelőtt ott volt az Alcatraz úszásomnál és a hajóban. A kapitány közölte velem, hogy mivel 2 éve nem úsztam az óceánba, ezért Kelly velem fog tartani. Mellettem halad és figyeli a tevékenységem. Picit meg is nyugodtam, hogy nem leszek egyedül. A híd széléhez érve szólt a kapitány, hogy a parti őrség utasítása szerint várnunk kell 50 percet, míg a 2 tankerhajó elhalad. Néztem a vizet, koncentráltam a feladatomra, de valójában fogalmam se volt, mi fog történni velem. Eszembe jutott, amit olvastam a hídról, hogy ezen a helyen közel 2000 ember vesztette életét, akik a vízbe ugrottak. A híd alatti örvénylő áramlatokat elnézve megértettem miért. Let's go, hangzott el. Ugrottam. A víz hőfokát 13 fokosra írta az aznap reggeli előrejelzés. A vízbe érkezés után olyan volt, mintha egy álomba lettem volna, indult a film. Kelly utánam ugrott, majd mellém ért, és mondta, hogy cél az Alcatraz. A hajóban még említette az up and down jelenséget, az áramlat bemegy a hullámok alá, és ez nehézséget fog okozni számomra. Kellett is az instrukció, mert megijedtem, hogy ebben a közegben 5 percet se fogok kibírni, elnyel az óceán. Mondta, hogy kb. 10 perc és kisimul a felület. Szerencsére így lett, folytattuk utunkat a sziget felé. Kelly szólt, nézz hátra! Gondoltam, bálnák, delfinek vagy fókák kísérnek minket. Egyik sem volt, csak egy hatalmas tárgyra lettem figyelmes. A szemem sarkából látva, összerezzelve arra gondoltam, itt egy tanker, jön a hullám. Aztán jobbra kifordulva visszanéztem, és észrevettem az Alcatrazt. Kb. 50 méterre úsztunk el a sziget előtt. Amilyen nagy élmény volt ismét ott lenni, egyben tudtam azt is, hogy ezután jön egy durva szakasz. 2 éve keresztbe kellett átúsznom itt, most hosszába várt rám a nehéz terep. Csináljuk, egyszer végére érek, mondogattam magamban. Felnéztem, mikor is megpillantottam a várost és az Oaklandi hidat. Gyerünk a célig! Az öböl a szél ellenére ezen a szakaszon védett szokott lenni. Erre számítottam, de nem így lett. A késői indulás miatt sajnos beindult a hajóforgalom. Óceánjárók, tankerek, halászhajók jönnek-mennek ilyenkor, és hatalmas hullámokat gerjesztve nehezítik az úszók haladását. Számomra ez többszörösen jelentkezik a testi hátrányaim miatt. Többször meg kellett állnom, és mentorom Mányoki Attila szavaira, tanácsaira gondolva, hátat fordítva megvárni, amíg elvonulnak a hullámok. Ez volt, hogy sikerült, volt, hogy nem. Ilyenkor eltűntem a felszín alatt, és nyeltem a vizet. Kelly mindig biztatott, hogy nyugodjak meg, és ússzak tovább. Ezúton is köszönöm, hogy ott volt velem. Az Oaklandi híd közelében már csak azt az utasítást kaptuk a hajóról, hogy tartsuk az irányt középen, ne ússzunk a pillérnek. 200 méter volt hátra. Megálltam és néztem a felhőkarcolókat. Kelly kiáltott, gyerünk tovább! Magamban, az érzéseimmel, a csodálatos kilátásra nézve még vártam egy picit. Arra gondoltam, hogy ez az a pillanat, ami soha többé nem fog megismétlődni.
A retináimba beleégve, ezzel a képpel, a vízbe bújva elindultam erre a rövidke etapra, hogy beérjek a híd alá. Mikor elvették fejem fölül a napot, tudtam, hogy a híd árnyéka vetül rám, és beértem. Vártam a hajókürtöt, ami nem sokkal ezután megszólalva jelezte, megcsináltam. A kapitány dicséretét, Kelly nevetését hallva, boldogan szálltam vissza a hajóra, azzal a tudattal, hogy én vagyok az egyetlen lábak nélküli ember a világon, aki nem csak az Alcatrazból szöktem meg, de a San Franciscói öblöt is hosszában átúztam. 1 óra 49 perc alatt.